Ha valaki magyar kiszabadult Oroszországban, azt nem hozták a Magyarországot. Na most elküldték valahol Isten hátán mögött egy faluba. A vasúti síneket a jégre, mert az Angara ugye nagyon vastag jég elfagy be, arra a jégre rátették, és azon ment át a vonat. De Bratszk az pontosan szemben volt. Igen, akkor úgy jött át. Szemben hol van Zajaszt meg itt van. A két Angara vidéki gulágtáborokat túlélt, ma már idős ember, Ror Magdolna és Adorján Sándor rabságának helyszínét kutatva érkezek Szibéria belsejébe. Magdi néni 16 évesen hurcolták el rabszolgamunkára. Sándor bácsi 17 évesen önkéntesként harcolt a szovjet csapatok ellen, de nem hadifogolyként került a Szovjetunióba. Mindkét fiatalt a háború után szovjet bíróság koholt vádak alapján ítélte 10 év kényszermunkára. Mindkettőjükre, ahogy sorstársaikra is, halál vagy örökös szibériai számüzetés várt volna, ha 1953-ban nem hal meg Sztálin. Вот, в первом лагере было 88 венгров, во втором 69, в третьем 5, 252 было в четвертом особом лагере, 121 в пятом. А из иностранцев это были в основном те, которые попали в зону, советскую оккупационную зону в Европе и в Азии. То есть в Европе это и немцы, это поляки, это венгры, румыны, а в Азии это китайцы, корейцы. И часть японских граждан, которые после того, как освободили военнопленных, часть бывших военнопленных были осуждены по 58 статье Уголовного кодекса РСФСР за шпионаж. Это удивительная страница в нашей истории. Жители других стран, в том числе и на территории своей родной страны, так как в Германии, например, в Польше, они были осуждены по 58 статье Уголовного кодекса РСФСР. И отбывали сроки очень большие, 10-25 лет, именно на нашей территории. Ну и вообще, путь уже до Братска был, поехали туристы, а лагеря от железной дороги 30, 40, 50, там, а то даже 100 метров. И стали эти лагеря убирать вглубь, на Ангару, чтобы не видели этих лагерей. Тем более иностранные туристы. Понимаете? Какой год был это? Это был 57-58 годы. Egy ideig még a síneket követem, de hamarosan a tajga mélyébe veszem az irányt, hát ha a lakott vidékektől távolabb, lágerek romjaira bukkanok. Régi csapásokat keresek. Itt a vasút mentén 50 kilométeres mélységig mindenütt fiatal erdők vannak, fiatal erdő nőtt ki. Itt nem is olyan régen, még 20-30-50 éve hatalmas fák, hatalmas fenyőfák borították ezt a vidéket. Például itt van ennek is itt is van egy törzs, egy tuskó. Jól látszik, hogy körben fiatal fák nőttek ki. Nyírfák, nyárfafélék és fenyőfafélék. 5 fajta fenyő nő ezen a vidéken, és nagyon fontos építőanyaga is volt, és ma is az itt a környéken élőknek. Másnap reggel Adorján Sándor visszaemlékezését olvasgatom abban a kunyhóban, amelyre véletlenül leltem. A régi kunyhót nem találtam, a régi csapásokat benőtte az erdő. Írása alapján próbálom beazonosítani a helyszíneket, de lassan be kell látnom, hogy mára nem maradt semmi nyoma a fakitermelő táboroknak az erdőben.